te vidi Bog sa neba, kad zemljom hodaš, da te vidi Bog sa neba, kako me gledaš, ne bi ti dopustio da drugog ljubim, ne bi nikad pustio da mene gubiš, da te barem prebolim, da te više ne volim, pa da drugu mogu ljubit tako. Da te barem prebolim, da na tebe ne mislim, pa da srcu opet bude lako. Da te vidi Bog sa neba, kako se smiješ, da te vidi Bog sa neba, kad suze kriješ, ne bi ti dopustio da drugog ljubim, ne bi nikad pustio da mene gubiš, da te barem prebolim, da te više ne volim, pa da drugu mogu ljubit tako. Da te barem prebolim, da na tebe ne mislim, pa da srcu opet bude lako. Da te više ne volim, pa da drugu mogu ljubit tako. Da te barem prebolim, da na tebe ne mislim, pa da srcu opet bude lako. Da te barem prebolim, da te više ne volim, pa da drugu mogu ljubit tako. Da te barem prebolim i da na tebe ne mislim, pa da drugu mogu ljubit tako. Tavalyi évvégén találkoztam egy fiatalemberrel búvároktatás közben. Ez a fiatalember búvároktató szeretett volna lenni. Jelenleg hozzám jár, és nagyon szorgalmasan készül a vizsgáira, és valószínű hamarosan búvároktató is lesz. Időközben megismertem egy olyan embert, akivel borzalmasan lobog a tűz, borzalmas erős akaraterővel rendelkezik, álmokat kerget, de ezeket az álmokat ő meg is valósítja. A szemem láttára felépített egy vízilabda csapatot a nulláról hónapok alatt. Ezt a társaságot nagyon szépen irányítja, nagyon sok problémával és gonddal küzdik, nagyon sok mindent leküzdött már ebben az életben, hogy ez a vízilabda csapat működjön. Ez a történet nem szól másról, mint a kitartásról, a szorgalomról, az alázatról. Ez a film Pásztor Attila filmje. Attila, kérlek, mondd el nekünk, mikor jött ez az ötlet a tengerparti edzőtáborozásról, miért hasznos ez, és miért pont itt, ahol most vagyunk, és egyáltalán mikor kezdted el szervezni ezt az egész történetet? 2005 nyarától kezdődően 3 szezont itt töltöttem Zadar mellett tengerparton, itt dolgoztam. Akkor merült fel először, hogy itt edzőtábort lehetne szervezni, és a Békés Csabai Társegyesületnek azóta már 5. éve tartjuk itt az edzőtáborokat. 2009. január 1-től most már mi is elkezdtük ezt a szervező munkát, és a saját csapatunk is idejött edzőtáborozni. Sok körültekintést igényelte a szervező munka. Kérlek, mondd el nekünk, hogy mikor kezdted el a szervezését ennek a vízilabda edzőtábornak, és elmondhatnád azt például, hogy miért van nálatok csapatorvos, egyáltalán miért szükséges egy csapatorvos ilyen esetben, és
Úgy tudom, hogy az egész társaságnak van baleset és utasbiztosítása, nagyon körültekintő volt a szervező munka. Erről egy pár szót, ha hallhatnánk. Egyesületünk, az Octopus Egyesületnek a csapata, a vízilabda csapata 2009. január 1-ével indult el, de már akkor elkezdtük a szervező munkát erre az edzőtáborra. Gondolok itt a csapatorvosra, úszoda biztosítására, külföldi csapatokkal leegyeztetni a mérkőzéseket, tehát már azért több hónapos szervező munka folyik ez ügyben. Te, mint edző, mit vársz ettől a tábortól? Mint csapatépítő, mint erősítő, mint kohéziós erő, hogy látod ennek a tábornak a végkifejletét? Meggyőződésem, hogy az edzőtábor a gyerekeknek a fejlődését szolgálja, és az ősztől induló Dunakupában meg fogja hálálni önmagát, és a csapat szépen összeszokik, erőnlétben is jobbak lesznek a gyerekek, tehát mindenképpen hasznos lesz az edzőtábor. Kérlek, mondd el nekünk, hogyan telik a gyermekeknek egy napja, mit csinálnak itt az edzőtábor alatt reggeltől estig? Sportoló gyerekek programja, pontos program úgy zajlik, reggel, mikor felébredtek, reggelivel kezdődik, utána egyből kisétálunk a tengerparti uszodában, ami egy kőgáttal van elválasztva a tengerből, tehát sós tengervíz van a uszodában. Elkezdődnek a reggeli edzések. Ez kezdődik szárazföldi bemelegítéssel, utána következik az erőnléti úszás, utána egy kis taktika, és zárásképpen következik a kétkapuzás, akár egy másik magyar csapattal, akár külföldi csapattal. Van-e valamilyen egyéb lehetőségük az edzőtáborban résztvevőknek arra, hogy kikapcsolódjanak, pihenjenek? Vannak a kulturális programok a megszervezett egy hét alatt? Próbáltuk színesíteni a programot, hogy semmiképpen ne legyen túl megterhelő és unalmas a gyerekeknek és szüleiknek ez az edzőtábor, ezért városnézéseket iktatunk be Zadar városába, több napos program igazából, tehát nem fogják megunni. Ezen kívül hajókirándulást szervezünk utolsó napra a gyerekeknek és szüleiknek, egyfajta koronaképpen az edzőtábor végén. Vannak-e későbbi terveid, hogyan tovább, hogy látod ennek az edzőtábornak a későbbi kimenetelét? Terveim között szerepel, hogy megismételjük ezt az edzőtábort jövőre is, nem feltétlenül ezen a helyszínen, de ugyanígy tengerparti körülmények között, de több csapat bevonásával Magyarországból. Nekem azért tetszik az edzőtábor, mert jó idő van. Nekem azért tetszik a tábor, mert menő vagyok, sztár vagyok, király vagyok és szerény. Tetszik az edzőtáborba, hogy kemények az edzések. Nekem azért tetszik az edzőtábor, mert egyszerű a szállás. Nekem azért tetszik az edzőtábor, mert jó a tengerben edzeni. Kapitány uram, merre megyünk? Előre? Akkor jó. Széchenyi Kornél vagyok, részben mint szülő jelen ezen a táboron, hiszen a kisfiam is itt
vízilabdázik az Oktopusszal, részben pedig a csapatnak az orvosa. Ezt azért részben mondom, mert egyrészt rendszeresen veszek részt a csapatnak a versenyén, és hát itt is, mint nyaralás mellett közreműködöm abban, hogy a gyerekek biztonsága maximális legyen. A tábor nagyon jól zajlik, szerencsére komolyabb problémák, sérülések nem fordultak elő, csupán néhány felületes sámsérülés, illetve egy-két gyerek lázasodott be, elsősorban az otthonról hozott baktériumoknak vagy vírusoknak köszönhetően, de a mai napra már ők is jól vannak. A tábor nagyon jó hangulat, és a gyerekek élvezik, mint ahogy mi is élvezzük ezt a programot. Nagyon jól telt ez a hét, most merültem először tengerben, most volt a búvárvizsga, voltak nehezebb és könnyebb feladatok, nagyon tetszett ez a hét. Először nagyon sós volt a tenger, aztán megszoktuk és így jó volt. Nekem nagyon tetszett az edzőtábor, de jó lenne, hogyha jövőre kicsit többen lennénk lányok. Én a szárazföldi edzéseket keveslettem, mert én sokkal jobban szeretek hosszú távon futni, mint rövid távon. A horvátok is nagyon jó kaját csinálnak, és nekem nagyon ízlett, főleg a csoki. Edzéskor is egyszer begörcsölt a fölök. Tengerben sokkal jobb volt edzeni, mert sokkal könnyebb taposni. Én mondjuk a világ legjobb kapusa. Ez a hét egy királyság volt. Mi volt? Királyság! Meg a Zadart. Gratulálok! Mindenki a vendégem egy fagyira majd, jó? Hallok egy igazi oktopuszt. Figyelem! Hajrá! Ez volt az első meccsem, és nálam 1 tonnával nehezebbek voltak. Föl magasra! Moskolj! Elnézést kérek a hangom miatt, elment a meccs végére, miután 20-18-ra vertük meg a Zadar csapatát, akik is 1952 óta léteznek, a mi kis 8 hónapos csapatunkkal ellentétben. Hála Istennek nagyon sokat fejlődött a csapat, mind erőnlétben, mind csapatmunkában az edzőtábor eleje óta. A edzőtábor elején játszottunk tengeri körülmények között a Zadar csapatával egy mérkőzést, ahol ők vertek meg 2 góllal. Hála Istennek most ez megfordult, és mi nyertünk 2 góllal. Nagyon ügyes volt mindenki, a kicsik, nagyok, lányok, mindenki kivétel nélkül nagyon jól teljesített. Külön öröm számomra, hogy egy ilyen gyönyörű szép uszodában tudtuk leszervezni ezt a mérkőzést. Ez most így 2 hónapja itt Zadar városában, és a gyerekek is élvezték, látszott a játékukon, és meg lett az eredménye az egész heti munkánknak, hála Istennek. Nagyon megdicsértem a gyerekeket, nagyon ügyes volt mindenki. Megvertük a Zadart, és dobtam egy gólt. Bepoltam 65 kilós gyerekek ellen, de mégis dobtam egy gólt. Én mit mondok? Én vagyok a világ legjobb kapusa, és kivédtem a Zadar szemét. Nagy bengák voltak az ellenfelek, de mindegyiket lenyomtam. Szerintem ez az életem
életem legjobb meccse volt, és lőttem egy csomó gólt. Hát ez az es nagyon tetszett, és nagyon sok gólpaszt adtam. Nekem nem tetszett ez a meccs, mert egy rakás szerencsétlenség voltam, és számomra csak a Norbi volt jó játékos. Az előző napokban kisebb lázzal küzdöttem, de mára már úgy érzem, hogy le tudtam küzdeni ezt, és a meccsen a vártnál még jobban is teljesítettem. Hát én a meccs elején kapuba kezdtem, aztán később kimentem, dobtam 2-t, kaptam vagy 10-et, de ez volt az első győzelmem a csapatnál, úgyhogy ennek nagyon örülök, főleg annak, hogy az öcsém is nagyon kitett magáért. Én mit mondok?